Na, akkor nézzük meg a komment szekciót, mit írnak a nézők. Totál akadozik a játék. Mindenféle villogó izék vannak a képernyőn, azt se látom, hogy kit lövök. Eddig volt 140 FPS-en, most már csak 60 van, ez meg hogy? Egyáltalán nem hallok semmit a ellenséges lépésekből. Valaki erre tud valamit? Egyszerűen olyan, mintha nem működne a aim assist, tisztára össze-vissza visz az egész. Valaki tudna segíteni? Nem engedi átrakni a upscalinget, ez mitől van? Nem tudom berakni az Nvidia DLSS-t. Nagyon szar a movement, egyáltalán nem hasonlít MV3-ra, nem tudom, hogy minek kellett elcseszni. Valakinek tippek, hogy hogyan lehet ezen javítani? Folyamat deverrot kapok a játéktól, én ezt már nem bírom. Szóval skacok, hogyha nektek is ehhez hasonló problémáitok vannak a játékban, akkor nem menjetek sehova, mert hoztam nektek a legjobb grafikai, audio, controller, egérbillentyű beállításokat, és még Windows usereknek hoztam egy kis extrát is, amivel meg tudjátok tuningolni a PC-teket és a Windows-otokat, hogy a maximális FPS-t és a maximális teljesítményt tudjuk kisajtolni a gépeinkből a Warzone Season 1-ében, úgyhogy tartsatok velem, let's go! Hát jó, szanszok is lányok, egy és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmas a szeretettel üdvözlöm mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok, a mai videóban hoztam nektek egy újabb Call of Duty videót, és mellé egy újabb beállítások videót igazából, ahol meg fogom nektek mutatni, hogy melyikek a legjobb beállítások szerintem grafikára, egérbillentyűre, kontira, audióra, mindenre. Kicsit hosszabb videó lett, videó leírásban itt vannak a timestampok, mindenki ki tudja magának választani a megfelelő sztorit, ami érdekli őt, úgyhogy ha csak egyikre vagy kíváncsi, akkor arra kattints, hogyha másikra arra kattints, de persze annak örülök a legjobban, hogyha egész videót megnézed. Szóval skacok, ez nem olyan videó lesz, ahol most milyen szép lesz a grafika ezután, mert tudjuk, hogy minden update-tel sajnos lejjebb megy a FPS-ünk, vagy valamilyen problémák adódnak, amit talán ezek a beállítások ki fognak tudni küszöbölni. Nekem smoothul működik a játék, nincs olyan sok problémám vele, igazából 2 deverror volt eddig frissítés óta, úgyhogy ez nem olyan vészes, sőt egyik mindjárt startnál, úgyhogy legalább nem in-game-be ment ki, úgyhogy ez alapján, a settingsek alapján szerintem smoothul fogjátok majd nyomni a játékot, szóval nem a legszebb lesz, de a teljesítmény oda lesz téve, úgyhogy sajnos aki meg szépséget akar, az játszom mást, hogyha aztán felét állítsátok be, vagy a negyedik állítsátok be a settingseknek, és jöttök a komment szekcióba, hogy hát az meg ezek a beállítások nem is jók, mert ez meg az. Step by step guide. Csináld ezt, amit mondtam, és jó lesz. Érted? Egyesével megyünk sorba végig mindenen, és jó lesz, ne féljetek semmit. Szóval skacok, a héten délutános vagyok, tehát délelőttönként megtaláltok a Twitch-en live-ban, videó leírásban itt van a Twitch és TikTok link is. Szóval skacok, remélem, hogy tetszik a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor meg egy dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokan nem megfeliratkozva a csatornára, hogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfit Guy tartalmakról sem. Ennyi a sztori. Én Slimfit voltam, Tali a következőben, lehetek jók. Itt is vagyunk, skacok, akkor a legjobb controller beállításokban. Úgy mondom, hogy legjobb, mert mindenkinek azért van egy-két dolgot illetően personal preference, tehát ami saját magának tetszik. Tehát most én nekem a legjobb van itten, persze van egy rakás dolog benne is, ami alap kéne, hogy legyen, hogyha jobbak akarunk benne a játékba lenni, úgymond. Úgyhogy kezdeném is azzal, hogy írtatok sokan arról is, hogy milyen kontit vegyek, stb. PC-ről megyek át kontira, vagy PC-n keresztül akarok kontizni, most váltottam keyboard and mouse-ról, melyik scuffot vegyem, melyik PS1-et. Én minden esetre azt tanácsolnám, hogy először fogjatok kontit a kezetekbe. Fogjatok kontit a kezetekbe, és adjatok neki egy hónapot. Egy hónapot, amikor azt mondjátok, hogy csak kontizni fogok, csak kontival fogok warzone-ozni, csak kontival fogok black ops-ozni, mindegy, egy mezei kontit használton, marketplace vagy akár honnan be tudtok szerezni 30 euróért, ami nem nagy lóvé, ahol képest, hogyha vesztek egy profi kontrollert, ami 200 plusznál kezdődik, 200 euró plusznál, és már sokkal nagyobb befektetés aztán arra, hogy csak leteszed a pultra, és ott lesz, mert egyszerűen fölbaszod magad csak a kontin, úgyhogy én mindenképp ezt ajánlom, először sima boxos konti, vagy sima PS5-ös konti, használtan akár kipróbálni, és aztán
egy hónapot adni neki, és utána meg lehet nyomatni a gamer kontikat, ilyen gamer kontit, mint nekem ez a SCUF konti. Igazából a SCUF-nak a lényege, ennek a SCUF-nak az a lényege, hogy van két pedál, egyik másik pedál, egyikre a csúszás van berakva, a másikra pedig a ugrás van berakva. Tehát az azt jelenti, hogy a hüvelykujjamat nem fog külön levenni, hogyha csúszni vagy ugorni akarok, és mindig a analógon tud lenni a hüvelykujjam, ezáltal mindig fog tudni reagálni és célozni. Igaz, hogy töltésnél meg fegyverváltogatásnál lekőven nem, szóval ez egy szarság így, de ezért is ajánlom el inkább a 4 pedálosokat, mert van olyan, aminek nem csak 2 pedálja van, hanem még 2. Arra ki tudod mapolni még rá a rátöltést, újratöltést, meg a fegyverváltást is ki tudod mapulni, és akkor maximálisan a két hüvelykujjad csak itt lesz, sehol máshol, és a crossfight-oknál pedig szükséged van a hüvelykujjadra, hogyha célozni akarsz rendesen. Na, úgyhogy erről igazából ennyit, megyünk is rá a sztorira, hogy mégis hogyan van nekem itten beállítva. Itt is vagyunk, a button layout nekem taktikálom van, stick layout preset, azt meghagytam defaulton, szenzem az 6-on van, 6-7 szokott lenni általában, hogyha kontizok, 7-es volt MV3-ba, 6-ost valahogy sokkal jobban érzem itt a Black Ops-ba. Simplified Controls Preset off, Low Motor Strain off, Bumper Ping szintén off, itt a swap az nekem onon van. Erre még annyit hozzátennék, hogyha csak ilyen sima mezei kontitok van, mert amúgy ez egy sima mezei SCUF, tehát nincs benne olyan motor, ami visszarúg, mint a PS5-ös kontiban, mikor megnyomod a gombot, akkor az visszarúg. Tehát ami megnyomod, már mindjárt érzékelte is azt, hogy te megnyomtad. Itt le kell teljesen nyomni, ezáltal én inkább arra kérnélek benneteket, hogyha ilyenetek van, akkor swappoljátok a buttonöket, tehát nem a alsóval fogsz lőni, hanem a felsővel fogsz lőni, mert a felsőnek sokkal kisebb az a távja, amíg odaír a érzékelőhő, mint a alsónak. Itt azért sokkal nagyobb az a táv, és tudom, most mondhassátok, hogy Slimfit, de ezek fasságok, én szeretek alsóval lőni, igen, bazd meg, de meg fogod köszönni nekem, hogy mindenféle millisekundum beleszámít, ezt már sokszor elmondtam, Call of Duty játszunk, minden millisekundum beleszámít ebbe egészbe. Controller Vibration off, kurvára nem kell, hogy rözögjön a controller, Dead Zone Inputs, ez meg nekem így van beállítva, úgyhogy próbáljátok ki, de amúgy ezzel még lehet variálni saját beállítások alapján is. Megyünk tovább a aimingre, Sensitivity Multiplier, itt mindent meghagytam, egy dolog, amit szeretném, hogy állítsatok be, és ezzel fogtok tudni javítani a lövéseteken, a célzásotokon. Ez alapból egyen van, a ADS Sensitivity Multiplier, az azt annyit tesz, hogy amikor rácélzó, tehát néző a scope-ba, például AR-re, a Assault Rifle-vel, akkor ott mennyire lesz nagy a szenzed. Hogyha egyesen van, akkor ugyanakkor a szenzed lesz, mint amikor simán mozgó, érted? De hogyha például variálsz 0.65-től egészen 0.85-90-ig, akkor fogod látni, hogy sokkal jobban fogod tudni célozni és lőni embereket. Szóval ezt ki kell tapasztalni, úgyhogy ajánlanak rá egy plundert ott megpróbálgatni, és távolra lövögetni embereket, hogy ne az legyen, hogy célzod a embert, és húzó egyet, és már mindjárt elment a crosshair, tehát a köröztöd elment a francba, hanem ezzel tudod beállítani, hogy ne menjen el annyira, hanem csak óvatosan, finom hangújad azt a messzire irányuló lövést. Megyünk tovább, többi az mind oké, így ahogy van, kopizátok le, Lock Inversion Foot, ez standard, tehát nincs. Aiming Advanced Settings, Lock Inversion, itt nem volt semmi. Ezeket így állítsátok be, Aim Response Curve Type, azt a dinamikra tegyétek, semmiféle másra, itt ez egyesen hagytam, Custom Sensitivity per Zoom, ez szintén mind egyesen van. Megyünk vissza, Target Aim Assist, most sokan mondjátok, hogy Slimy, nekem nem húz az Aim Assist, vagy valami. Most nerföt kapott a Aim Assist, nem csak Black Ops-ba, hanem Warzone-ba is, de még így sem néz ki nagyon nerfnek, annyira nem, hogy már én is komolyan már agyfaszt kapok és gondolkozok, hogy tényleg nekiállok én is kontizni. Egyszerűen azt a 3 méter, tehát hogyha előtte, itt állok például én kontiba, és előttem volt valaki 3 méterre, akkor az a 3 méteren belül kapta a nerföt, tehát ott nem annyira erős a aim assist, de amúgy még így is kurva erős, szóval én szerintem olyan, mintha technikailag nerfűtik volna, de amúgy nem nerfűtik. ADS aim assist szintén legyen bekapcsolva, ez amikor célzó a scope-ba, akkor is segítsen ugye a aim assist, egyáltalán nem is értem, hogy minek van külön szedve. Motion Sensor Behavior, ez off, Motion Sensor Advanced Settings,
ezek pedig itt vannak, ezt is nyugodtan kopizzátok le, most meg nem mondom őszintén, hogy ezen állítottam-e valamit, de itt van minden, kopizzátok le, és fogjátok akkor látni, de szerintem nektek is ugyanolyan lesz, nem hiszem, hogy ezen állígattam volna. És menjünk tovább a movementre, srácok. Movementre fontos dolog, annyit kell tudni, a sprint assist, az taktikál sprint assist. Én szeretem a tag sprintet berakni, valaki nem szereti, akkor kapcsolja ki, és nyomogassa a analógot, és minél hamarabb el fog baszódni a analógja, meg driftelni fog, mikor a mapot nézi. Én sokkal jobban szeretem azt, hogy csak lenyomom előre analógot, és már fut is a karakter, úgyhogy nem kell semmi lenyomva tartalom, vagy ilyesmi, ezt én használom, ha akarjátok, használjátok. Mindenképp ajánlom, sprint assist delay, itt a delay-t, hogyha bekapcsoljátok ezt, akkor vegyétek le nullára, tehát hogy azonnal bekapcsolódjon. Assist mind a kettő sideways, meg backwards-ra is menjen. Mantle assist, ez legyen offos, mert nagyon sok fight közben a mantle assist az azt jelenti, hogy elkezd átmászni például a dobozokon, vagy ilyesmiken magától a karakter, csak abból, hogy futsz feléje. Szerintem fölösleges, inkább nyomjátok meg ezt a ugrást, vagy valamit, ti kontrolláljátok azt, hogy mikor akartok fölugorni, mert nagyon sok fightnál lógott a karakterem a dolgokon, és közben agyon lőttek, úgyhogy ez szarság. Crouch assist off, corner slides off, on, slide dive behavior, itt a hybridot kell használni, mert így mind a kettőt tudtok, slide-ot is, meg dive-on is tudtok, és most a meta a dive, mind ahogy tudjátok, amikor mindenki össze-vissza fekszik a földön, mert úgy beugrálnak fejjel, előre, hátra, jobbra, balra, pörögve, minden szar. Slide only-t használtam sokáig, de MV3-ban még lehet, hogy jó is volt, vagy nem volt olyan lényeges a dive, de most mindenki dive-ol, úgyhogy dive-oljatok ti is, hybridet tegyétek. Automatic Airborne Mantle, ez igazából off, nem tudom miért hattam bekapcsolva. Sprint Restore on, Slide Maintenance Sprint on, Parachute Automatic Behavior, Free Fall, én akarom kinyitni a paracsútot, ne a gép nyissa ki, amikor ő gondolja, tehát a ejtőernyőt. Mantle Cancels Reload on, Movement Advanced Settings, ezt kopizzátok ki, nem tudom, hogy szó szerint, hogy egyáltalán valamit állítottam ebben rajta, már nem emlékszek, mert settingsek megmaradtak, azt nem állítottam. A Virkóban nem állítottam semmit, az tuti. Combatnál, itt vannak a combat settingsek, ezeket is nyugodtan így kopizzátok le, addig közben mondok egy-két szöveget. C4 detonation one by one, all at one by one-ra kell rakni, igen, mert egyszer csak egy C4-et akarok felrobbantani. Armor plate behavior, az apply all, tehát a plate-elésnél mindegyik plate-et, ami éppen betehető, azt tegye be. Combat advanced settings, ezek meg így vannak, de ezeken tuti, hogy nem állítottam semmit amúgy, de csekkoljatok le, és akkor állítsátok be ezeket is, itt a overlay-nél se állítottam már semmit. Menjünk tovább, skacok, a keyboard and mouse beállításokra. Nekem a mouse sensitivity az 5,10-en van, és 400-as DPI, hogyha jól emlékszem. Itt szintén beállítottam mindjárt ADS Sensitivity Multiplayer-t 0.80-ra. Ezt becsukom, lássátok is, 0.80, és a többi az meg egyesen maradt. Itt vannak még ezek a beállítások, Mouse Advanced Settings, ez még segít abba igazából, hogy sokkal smoothabb legyen a egered, és egy kicsit ügyesebben tudj vele lőni, tehát stabilabban, úgyhogy ezeket is rakjátok be, ez mind egyesen volt, a low conversion az semmi, és Mouse Calibration, ez lesz még fontos, itt ezeket tudjátok, Mouse Wheel Delay, ezeket tudjátok így berakni, oké? Úgyhogy ennyi, Keybands az semmi, Movement Settings, itt a Sprint Assist szintén ugyanúgy van, Mantle Assist szintén off, ezt már elmagyaráztam előbb, Crouch Assist az off, Corner Slice on, és itt van a többi beállítás, amit még használok így, ezek mind olyan beállítások, amik sokkal folyékonyabbá teszik a mozgásotokat, és nem úgy fogtok mozogni, mint hogyha a Counter-Strike-ból lennétek valami berakott botok, hanem ha lőnek titeket, akkor hamarabb el fogtok tudni futni, vagy fedezékbe menni. Egyszerűen ezzel meg tudom játszani, mert sajnos ennyire kompetitív a játék, hogy muszáj ezzel játszani. Combat, itt vannak a combat beállítások, valaki kérdezte a komment szekcióban a Combat Advanced Settings-et, ugye azt is kinyitom, itt vannak a Combat Advanced Settings-ek, itt meg tudjátok nézni őket, semmi extra igazából. És megmutatom nektek, skacok, hogy Firing Range-ben hogyan tudtok igazából a legeffektívebben lőni, és hogy hogyan tudjátok beállítani a szenzeteket. A main thing az lesz, a fő dolog, hogy megnézzük a
első bábút, és a második bábút, és az első bábú és a második bábút fogjuk tartani ezt a távolságot. Innen kell rátartanunk arra a bábura, miután ezt a bábút lenyomtuk, minél gyorsabban, de úgy, hogy ne itt álljunk meg, és ne is húzzuk tovább. Oké? Még a target settings-en leveszem a plate-et, mert most csak megnézzük, hogy mi a helyzet. Tehát a egyikről mindjárt rá tudtam húzni a másikra, delay nélkül. Hogyha megakad a egeretek, amin ezt a reflexet akarjátok csinálni, ha megakad itt, ugyanez kontira is igaz, ha megakad itt, akkor túl kicsi a szenzetek, hogyha egyikről húznátok a másikra, tovább húzzátok, akkor meg túl nagy a szenzetek. Tehát ilyenkor jön az, hogy belementek a settingsbe, és rámentek a mouse-ra is, vagy a controllerre, és állígatsátok a szenzetet, és próbáltok finom hangolni. Tehát egyik bábú, másik bábú. Hogyha folyamat tudjátok így lőni, akkor jó a szenzetek. De persze ez idő, meg én azért adnák egy-két meccset mindegyik szenzettel is kipróbálni, hogy melyik jön be jobban, és akkor az szerintem biztos, hogy jobb lesz, mint a firing range-be próbálgatni, mert hát azért azok mozgó targetek, nem csak egy helyben állnak. Megyünk rá a graphic settingsre, skacok, mielőtt még rátérnék a graphic settingsre, azelőtt el szeretném mondani, hogy első és legfontosabb az, hogy a grafikai illesztő programotokat, tehát a drivereteket, azt mindenképp frissítsétek le, mindig legyen lefrissítve, ez legyen első, ez adja a teljesítményt, a grafikus kártya adja a teljesítményt, és ez is egy nagy meghatározó sztori abban, hogy egyáltalán hogyan fogtok teljesíteni magából a játékba, tehát rámentek frissítések keresése, nekem most napra kész minden, de nem csak Nvidia-nál, hanem AMD-nél is van ugyanezt, tehát AMD-nél is ugyanezt csináljátok meg, ez az első és a legfontosabb. És hogyha az megvan, akkor megyünk rá a beállításokra. Még annyit szeretnék igazából hozzátenni. Beállításoknál sajnos, a grafikai beállításoknál, mielőtt még rámegyünk, sajnos megint az a sztori van, mint MVH2-ben volt, azt hiszem, hogy a voice chat egyszerűen bezavar a FPS-nek. Tehát, hogyha bekapcsoljátok a voice chatet, akkor plusz 20, plusz 30, plusz 40 FPS tudtok majd generálni, ami egyszerűen brutális, hogy megint mi van, és nem értem, hogy mi köze van a voice chatnek a FPS-höz, szóval nem tudom, mi van a Call of Duty fejlesztőkkel, de szerintem totál félre vannak, úgyhogy rámentek, hogy Game Channel, itt a kis fülhallgatóra, off, én amúgy bent hagyom már köll a contentre, nekem az, hogy halljam, hogy kiabálnak emberek, tegyétek offra és meglássátok, hogy plusz 30-40 FPS-e többetek lesz. És akkor megyünk rá a display beállításokra, srácok, első és legfontosabb a display mód. Mi is az a display mód? Display módon tudjátok kiválasztani, attól függően, hogy hány monitorotok van, hogy hogyan akartok például altabulni vagy kilépni. Én mindenképp ajánlom, hogy fullscreen exkluzívot használjatok, hogyha csak egy monitorotok van, és így minden erőforrás arra egy képernyőre maximalizálódik. Hogyha nagyon szar gépetek van, akkor lehet használni a window módot, mert ottan tudod a resolution-t egy kicsit lejjebb vinni, ugye, mert állítod a ablakot, és ezáltal sokkal jobban fog futni a te gépeden és a game. Például ilyen 1050 Ti-okkal, meg ilyen hülyeségekkel, nem tudom egyáltalán ki áll neki azzal játszani, de az most az nagyon rosszul áll, és hogyha van 2 monitorotok, vagy több monitorotok, akkor full screen border lesz, mert egyszerűen ki tudtok altabulni annélkül, hogy a gameben most például ki vagyok altabulva, és így is látom azt, hogy mi megy a gamebe, a háttérbe. Úgyhogy én full screen borderless használok mindig, display monitor, itt mindig választjátok ki a fő monitort, ami a ti fő monitorotok, amin a gémet játszátok. Display adapter, itt mindig maga a grafikus kártya, a dedikált grafikus kártya legyen kiválasztva, mert van olyan számítógép is például, ahol a CPU-nak, tehát a processzornak is van egy grafikus kártyája, de még van berakva egy rendes dedikált grafikus kártya is, például egy RTX grafikus kártya, akkor mindig az, mert az a fő grafikus kártya, tehát az legyen berakva, aspect ratio automatic, display gamma, itt hogyha nagyon jó gamer a monitorotok van, nekem a 240 Hz-es Dell Alienware van, akkor használjátok ezt, sokkal smoothabbak lesznek a színek, hogyha csak egyszerű monitorotok van, akkor pedig a 2.2-est használjátok. Szintén ugyanez a gamer TV-re is érvényes, hogyha faszak is gamer TV-tek van, vagy 4K, vagy tököm tudja mi, ezt lehet használni, ezt konzolosoknak mondom. Gamma brightness, én ezt meghagyom 55-ön, de sokaktól hallottam, hogy már a profik ilyen 85-ökkel játsznak, mert túl sötét a játék, így, hogy bejött a új Black Ops,
de nekem az jó, úgy 55-ön. Nvidia Reflex Low Latency az onon van nekem, vagy on plus boost, mi is akar ez lenni. Igazából az on plus boostra akkor kell tenni, hogyha a grafikus kártyád sokkal jobb, mint a processzorod, és akkor egy kicsi boostot ad magának a procinak, meg mindennek, hogy ki tudja hajtani a GPU-t, onra pedig akkor kell tenni, ha a procit jobb, mint a grafikus kártyád. De én azt akarom kihozni, hogy nekem onon van, lássátok, hogyha most kezdtétek a játékot, vagy már alapból nem is jutottatok ehhez settingshő, és onon van, vagy on plus booston van, akkor mindig hagyjátok úgy, ahogy alapból van, mert maga a játék is felismeri, hogy neked a procid, meg a grafikkártyád alapján melyikre van szükséged, úgyhogy mindig az legyen berakva, amit a játék neked beállított. Eco Mode Preset Bullshit, semmi Vacing, ez komplet nem kell vele foglalkozni egyikkel se, off, Custom Frame Limit, ide annyit tennék hozzá, a Gameplay Custom Frame Rate Limit, ide mindig annyit írjatok be, ahány hertzes a monitorotok, mert az a maximum FPS, tehát a frame limit, amit ki tud húzni maga az a monitor, és maga az a, hát a kártya nem biztos, de a monitor az tuti, úgyhogy én ajánlom, hát ha egyszer sikerül majd olyan update-et is berakni, ahol max FPS tudtok kihúzni, akkor hogyha van 240 Hz-es monitorotok, akkor minden legyen berakva. Tehát, hogyha 120 Hz-es monitoron játsztok, 120 Hz legyen berakva, vagy 120 FPS legyen berakva. Hogyha, mit tudom én, 144, akkor 144, hogyha 180, akkor meg 180 legyen ide berakva. Ha 240 úgy, mint nekem, akkor meg 240-et írjatok oda. Többet nem kell, kevesebbet meg még úgyse. Menü Custom Frame Limit, én ezt 60-on hagyom, nem fogyasztja fölöslegesen erőforrás, nincs értelme, menüben nem köt több FPS. Autofocus, az pedig mikor altabusz, az csak 30-on legyen, mert hát így is látom, hogy mi folyik ottan, akkor se kell arra most erőforrás biztosítani a számítógépnek. Reduce Menu Render Resolution, ez natív, Pause Game Rendering, ez off, Reduce Quality-ben inaktív, off, és a Focused Mode az egy bullshit, vegyétek le nullára, komplet nincs rá szükségetek. Menjünk rá a quality beállításokra, srácok. Itt a Graphics Preset az nekem custom van, ugye, hogyha akarjátok, itt ki tudjátok választani, hogy melyiket akarjátok, vannak in-game presettek, de hogyha elkezdtek variálni benne, akkor tehát customre a story. A Render Resolution mindig legyen 100-on, Dynamic Resolution off, upscalingre ajánlom, azt mondják, hogy a FSR 3 az most nagyon jó teljesítményt ad le, és hogyha FSR 3-at állítatok be, akkor kinyissátok, és legyen berakva a balancedra. Nekem valahogy a AMD filterek nem jönnek be, de az a lényeg, hogy sose legyen offon ne legyen upscaling, mindig kell valami upscalinget használtok, mert úgy tudjátok kimaxolni a FPS-t ebben a játékban sajnos, mert szarul van optimalizálva a játék. FSR 1-et is ajánlom még, meg a Fidelity FX Cost, amit már nagyon régóta használok, és még mindig nagyon brutális jó, mert smooth tőle a játék, és mindent látsz úgy, hogy kell. Hogyha más nem tudtok, akkor elmegy az ide Nvidia DLSS is, de nem a legjobb opció. És Show More, én 65-ös strength-en használom, igazából 100-on még jobb, nekem a 65 pont jó a szemeimnek. DLSS Frame Generation Off, VRAM Scale Target, ez nekem 65-ön van, az fogja igazából meghatározni, hogy a játék mennyi sztorit használhat el, mennyi RAM-ot használhat el neked a grafikus kártyádból. 80-ig nyugodtan föl lehet nyomni, 80-nál több nem szükséges, és ne is legyen, légy szíves, ne tegyetek 80-nál többet, de 65 nekem azért van, mert megy közben a TikTok stream, meg megy közben a Twitch stream is OBS-en, tehát nekem azokra is kell használnom erőforrásokat, úgyhogy én csak 65-öt adtam ide. Variable Relative Shading az off, Texture Resolution az low, hogyha jó gépetek van, mehet a high simán, hogyha jó grafikus kártyátok van, szintén, hogyha a Texture Filter Antiscopicról beszélünk, szintén mehet a high, hogyha jó a gépetek. Mivel a VRAM targetet 80-ra teszed, akkor ezt tökéletesen ki fogja tudni hajtani. Depth of Field az off, Detail Quality az low, Depth of Field, sokan mondjátok, hogy homályos a kép, azért homályos a kép, mert be van kapcsolva a Depth of Field, ne használjátok, légy szíves. Detail Quality low, kurvára mindegy, milyen a Detail Particle Resolution very low, nem kö, Bullet Impacts on, az nem használ, itt van GPU low, tehát alig használ a GPU-ból, és jó azért látni, hogy melyik épületet lőtték már szét eddig. Persistent Effects off, hogyha kikapcsolod, akkor is lehet majd látni a effekteket ugyanúgy. Shader Quality, ez
Shader Quality az low, On Demand Texture Streaming minimál, itt ezt sajnos nem tudjuk kikapcsolni. Local Texture Streaming az normál, Shadow Quality, nem érdekel minket most árnyékok, Very Low, Screen Space Shadows off, Occlusion off, Screen Space Reflections off, nem fogjuk nézegetni, hogy milyen szépen itt most látni most a rendőrautónak a fényeit, wow. Nem, nincs rá szükség, mert kompetitív akarunk játszani, mert killenni akarunk. Static Reflection Quality low, Tessellation off, Volumetric Quality low, Dependent Physics Quality off, hogyha kikapcsolod a physics, attól még ugyanúgy benne lesz a játékban, ugyanúgy működni fog, csak nem lesz a minősége főtuningóba, szóval ez le van szarva igazából, hogy milyen. Weather Grid Volumes Quality off, Water Quality off, kurvára mindegy, hogy ilyen a víz, vagy ilyen a víz, totál mindegy, le van szarva. Nekünk most a minél több FPS és a maximális kihajtása kell nekünk a setupunknak. Ja, és alul mindig menjetek rá, hogy Apply Settings. Mindig menjetek rá, hogy Apply Settings. Ott volt, rá is mentem. Megyünk a VF-re. Egy fontos dolog van, amit a VF-nél hozzátennék, az a 120-as FOV, mivel a játékban most van már jó régóta a 120 FOV, még konzolon is. Én ajánlom mindenkinek, hogy minél többet lássatok a mapból, minél többet lássatok abból, amerre mentek, tegyétek be a 120-at. Voltak elején FPS gondok, vagy ha valakiknek még mindig van ez, hogy nagyon low a FPS vagy valami, akkor próbálja meg a 110, 105 és 115 között variálni, hát ha segít rajta, de mindenki más nyomja a 120-at, köll a 120, senkinek nem hiányzik az, hogy például itt van enemy, de én csak 100-ot látok a képernyőből, hogy lőttek le? Hát úgy lőttek le, hogy itt volt enemy, mert nem tetted be a 120-at. ADS az Affected Weapon Field, itt igazából nem más, nagyon nem állítottam semmit, ami fontos még, igen, a World Motion Blur és a Weapon Motion Blur, itt a fegyvered mossa el a képernyőn, és a másiknál meg az egész világot is elmossa a képernyőn. Ez komplet hülyeség, még nagyon csoportokban is szoktam látni a videókon, hogy sokan játsztok még mindig, ezekbe vannak kapcsolva még mindig, és jönnek a izék, hogy hát ez nem igaz, miért ilyen szar a játék, mindenki elő, bazd meg, azért, mert egyszerűen a agyadnak, meg a kis szemednek nincs ide reagálni, mert 3 epilepsziás rohamot kap, miközben átfordul a karaktered A-ból B-be. Mert ilyen kurva homályos minden, szóval kapcsolt ki, off, és meglássátok, mindjárt jobban észrevegyetek el enemyket, mindjárt hamarabb meg tudjátok ölni őket. Inverted flashbanget mondják még, mert ugye most a flashbang, hogyha bekapsz egy flashbanget, akkor kifehéredik az egész monitorod, meg egész szoba. Most a inverted flashbanggel meg fekete lesz a monitor. Próbáltam, de nekem valahogy nem tetszik. Inkább kapok izét a epilepsziás rohamot a flashbanggel, de egyszerűen akkor meg fekete képernyő. Nekem valahogy nem tetszett. Menjünk rá az audio settingsre, srácok. Hogyha komplet audio settings videót akartok látni, akkor az előző videó, a szombati videó, ahol egy snipert fogok, és oda van írva a legjobb audio, meg ilyen bambaságok, azt a videót nézzétek meg, abba komplet szét van írva minden, és még az is, hogy hogyan tudtok még extrába tuningulni a audión, az is oda van írva, de ettől függetlenül a játék belüli részt, azt mindenkinek elmondom most azonnal. Master Volume, itt igazából én 65-ön hagyom, mert a Windows nekem úgy van beállítva a Windows is, hogy ez pont jól legyen így in-game, és nem akarok úgy felállni, hogy szét van baszva egész fülem, meg agyam, meg mindenem, mert azt tudom, melyik bolygón vagyok, mert olyan hangos volt a preci, meg a tököm tudja mi. Gameplay Music Volume on, vagyis hogy nulla legyen. Dialog Volume az 50, hogy halljad, hogy enemy UAV, vagy enemy approaching, vagy akármi. Effects Volume, ez 100, ez mindig legyen 100 kacok. Sajnos a probléma az, hogy a footstep is ebben van, a lövés is ebben van, a ládák hangja is ebben van, minden ebben van, úgyhogy ez egy kicsit ilyen downside, hátrány, mert minden kurva hangos lesz, és nem fogja tudni mindig kiszűrni a játék, ugye, hogy például a footstepeket, úgy, hogy most is történik a játékban, de mindig legyen 100-on létszik, mindig hagyjátok 100-on. Cinematic Music Volume 0, kurvára nem érdekelnek minket a filmeknek, a moziknak a izéjei, amiket beállaknak. Hangszórok, ez mindig legyen automatikus ti hangszórodok, amit használtok berakva. Speaker Output Stereo, Enchanted Headphone Mode, ezt ki van kapcsolva. Audio Mix, Sucker Punch-ot ajánlom, srácok, vagy a Headphone Bass Boostot, ezt a kettőt. Egyelőre, ha jól tudom, a fizetős Story az még nem került be, a fizetős verziója a hangoknak.
de az is ingyen lesz, be fog kerülni, gondolom Season 2-vel fogják, vagy Season 1-re rohadettal betenni. Mono audio az off, és még itt van egy-két beállítás, és még ami fontos, a Configure Frequency Intensity, erre rákattintotok, és Left Channel, a Left Channelnál az 1K-t és a 2K-t fölteszitek 50-re, minden mást lehúztok minimumra, tehát mínusz 50-re. A Right Channelnál szintén a 1K-t és a 2K-t azt fölteszitek 50-re, és minden mást lehúztok mínusz 50-re, azokra nincs szükség, úgyhogy ez is ki fogja maxolni majd a audióba azt, hogy minél jobban halljátok a footstepeket, meg mindent igazából. A voice chatnél már magyaráztam, hogy a voice chatet jó, hogyha kikapcsoljátok, mert akkor kaptok extra FPS-t pluszba. Itt vannak az interface beállítások, srácok, ez igazából minden, ami nekem be van rakva, de itt amit lényeges és akartam mutatni, az maga a telemetri volt. Itt meg ez a Skip Introduction Movie, tehát mindig úgy indul a játék, hogy megy ez a Call of Duty, mint a Avengers játszol, csak Call of Duty-ba. Kurvára leskippelni, én nem tudtam, baszod, most tudtam meg, úgyhogy itt beállíthatod, hogy skip, és akkor kurvára nem jön elő semmi. Telemetri-nél pedig használom FPS countert, hogy tudja mennyi FPS-em, server latency, a késés mutassa, ugye, és a packet loss szintén a szerverrel kapcsolatban mutassa információkat neked, és a graphic card GPU temperature, még azt is használom, az is on van igazából, a GPU-nak nézi a hőmérsékletét. Readability-nél itt a subtitles az defaulton van, de nekem a default után csak kampány van berakva, arra kampányba akarom olvasni, ezen kívül nem akarom látni multiplayerben feliratokat, Zombiesba se, meg Warzone-ba se, mert csak bezavarnak és elveszik a képernyőről a helyet igazából. Gameplay HUD, itt még egy rakás cuccot tudtok customizálni, én ehhez hozzá nem nyúltam, úgyhogy azt a alapot használom, amit kaptam. Igazából a crosshair színen változtattam, azt tettem be pirosra, mert valahogy jobban érződik a pirossal, mint a default fehérrel. És a legfontosabb, srácok, hogyha minden beállítást megcsináltatok, amit most megcsináltunk eddig, ami a grafikát illeti, akkor menjetek rá a Graphics-ra, Display és Restart Shaders Preloading, kattintsatok rá, és akkor újra tölti a összes minden információt, amit most kapott, de először be kell csuknotok a játékot, kinyissátok újba a játékot, és csak kattintsatok bele a menübe. Kattintsatok bele, hogy tudja a játék, hogy itt vagytok, és aztán elindul a bal sarokba itt fönt, hogy Shaders Preloading, és akkor, ha betölti 100-ra, akkor már you are good to go, szóval mehettek. Na és megyünk tovább, skacok, most még hozok nektek egy-két extra tippet, ami a Windows-ot illeti. Csináljátok meg ezt is mindet, kérlek, higgyetek nekem, javítani fog a teljesítményeteken. Nem csak ami a Call of Duty illeti, hanem egyszerűen mindent, az összes játékot, amit játszotok, és magát a overall performance-et, tehát magát a teljesítményt a Windows-nak meg fogjátok tudni dobni, mert hogyha a Windows-otok jól megy, akkor a gémetek is jól megy. Hogyha nem megy jól a Windows-otok, akkor kurva nem megy jól a gémetek se. Első és legfontosabb, srácok, hogyha van mozgó hátteretek, akkor azt váltsátok le, mert game közben használja a grafikus kártyából a erőforrásokat, és ez is stutteringet, laggot vagy input delay-t okozhat, úgyhogy az semmiképp ne legyen berakva. Ezután pedig minden alkalmazás, most lássatok, nekem is vannak itt alkalmazások kinyitva, amikor gémeltek, akkor legyen becsukva minden más alkalmazás, csak a kód legyen nyitva, hogy oda koncentráljon minden erőforrást maga a számítógép, tudom, hogy hülyén hangozhat, de ez mind hozzátesz ahhoz, hogy meglegyen a teljesítmény. Következő sztori, amit meg fogunk nézni, az a Warzone config file, belemegyünk a dokumentumokba, dokumentumok, Call of Duty, Players, és itt lehúzzuk legalóra, és a txt1-es nevezetű fájlt megnyissuk. Jegyzettömb csak egyszer. Itt is van a txt1-es fájl, ide húzom nekem, és itt lementek legalóra. Legalóra, hogyha lementek, akkor találtak egy olyat, hogy thread count for handling the job queue, ami annyit tesz, hogy mennyi processzor mag éppen foglalkozik azzal, hogy a Call of Duty megfelelően fusson. Ide, hogyha nem az a szám van beírva, amit mindjárt magyarázni fogok, akkor azt a számot kell beírni, amit magyarázni fogok. Érted? Szóval, ez legtöbbször a game rosszul adja meg. Most, hogy hogyan tudjuk kideríteni, hogy nekünk mégis mennyi processzor magunk van, fizikális processzor mag, nem virtuális mag. Ez nagyon egyszerű, kinyissuk a Task Managert, ami úgymond a feladatkezelő.
Idehúzom a feladatkezelőt, rámegyek a processzorra, és itt jobb oldalon írja fönt, hogy AMD Ryzen 5 5600X. Nekem oda is írja mellé, hogy 6 core, tehát 6 core processzor, ami azt jelenti, itt is írja, hogy 6 a magok, logikai processzorok pedig 12. De nekünk nem a magok fog kölleni, vagyis nem a logikai processzorok fog kelleni, hanem a magok fognak kelleni. És hogyha ti meg nem tudjátok, hogy már nem írja itt, hogy mennyi, ahogy 6, akkor csak beírjátok a Google-ba, kikopizzatok és beírjátok a Google-ba, hogy mennyi magja van ennek a processzornak, és a max számot rakod be, lássátok, nekem is a 6-os, a max szám van beírva oda. Itt még van egy rakás cucc, amit lehetne álligatni, de nem nagyon érdemes vele csesződni, mert aztán a végén Deverrorral fogja jutalmazni a játék, mert nem fogja tudni, hogy mi van. Ez a első legfontosabb, hogy ez legyen berakva mindig a magjaitok száma, a fizikális magjaitok száma. Tehát, hogyha valakinek van 12 magos processzorja, legyen 12 odaírva. Ha 16 magos processzorja, legyen 16 odaírva. Ha 20 fizikális magod van, akkor is csak 16, mert nézd, -1 to 16. Csak 16 legyen odaírva, mert a maximum a 16, amit a Call of Duty fog használni, vagy használatba venni, igénybe venni. 20-at soha nem fog, és nem is szabad odaírni. Maximum 16-ot írjatok oda. Megyünk tovább, beírjuk a keresőbe, hogy game, és rámegyünk a játékmód beállításaira. A játékmód most legyen bekapcsolva, így a Season 1-je legyen rányomva, hogy be. Ezen kívül a grafikára rámentek, alapvetően az a grafikai beállítású módosítása, és a hardveresen gyorsított GPU ütemezés is szintén legyen bekapcsolva. Aztán még van olyanunk, hogy játéksáv beállításai, a játéksáv legyen kikapcsolva, nincs szükség, és csak extrába fogyasztja nekünk a erőforrásokat, tehát nincs rá szükség, ne legyen bekapcsolva. Ezen kívül még rámegyünk a rendszerre, és legalább kell lennie olyannak, hogy itt van Windows Update, frissítések keresése, mindig legyen lefrissítve a Windowsotok. Mindig legyen lefrissítve. Ezt havi egyszer meg lehet nézni nyugodtan, ő megkeresi, hogyha van, telepíti. Ha nincs, kiírja, hogy up to date, készen van, lehet használni. Ezen kívül, lássátok, valami ki is jött, és ma mindjárt nyomja is. Aztán itt van indítópult, indítási alkalmazások, ezt nézzétek még meg. Nekem a Battle.net van bekapcsolva, a Audio van bekapcsolva, ugye, és a Windows Security van bekapcsolva, semmi más. Minden más legyen kikapcsolva. Nincs rá szükség, mert ő indításnál bekapcsolja ezeket, de ezzel csak mínusz csinál neked, mert miközben kodozni akarsz, kurvára nem fogsz tudni kodozni, mert rendesen, mert egy lakás input lagot fogsz kapni attól, hogy egyszerűen minden szar működik a háttérben. Következő sztori, amit még meg akartam mutatni, Windows jelet megnyomod, plusz a R-t, akkor előjön ez a kis futtatás sztori, és a kis futtatás sztorinál be fogjuk írni, hogy temp. Így, először csak simán. Enter, folytatás, és itt minden, ami van, azt ctrl A, vagy kijelölöd, jobb gomb, és delete. Kitörlöd. Frissítünk, hogy még egyszer, eltűnt, oké, megint. Windows jel R, beírjuk ugyanúgy, hogy temp, csak hozzáírjuk azokat a milyen jeleket, azt a két jelet, amit mutattam, a percentó jelet, százalék jelet, itt kurva sok minden van, te jó Isten, Ctrl A és delete. Törlés, legyen érvényes az összesre. Legyen érvényes az összesre, amit nem lehet, azt kihagyjuk. Gondolom az még éppen használatban van. Ezzel most mit csinálunk, srácok? Most kitörölünk minden olyan cuccot, amire nincs szükség a számítógépen, mert ez a használat során keletkezik ezek a cuccok. Megpróbáljuk még egyszer. Nem tudunk többet törölni, úgyhogy ennyi a max. Használat során keletkeznek ezek a cuccok, és kurvára nem lesz rá szükségünk soha, de viszont foglalják a helyet, és nem előnyösen támogassák azt, hogy jól működjön a számítógép. Tehát hátráltassák a működést, fogjátok fel úgy, mintha lenne a levéltártokban a spam. Ez kb. Annyi. Szóval rosszat nem csináltok vele, inkább csak jót. Megyünk tovább, Windows R megint, és beírjuk ide, hogy már is mondtam, prefetch, enter. Oké, és itt is van egy rakás cucc, kurva sok cucc van itt, Ctrl A, delete, és amit nem tud törülni, arra menjen a kihagyás. Oké, refresh, megint megpróbáljuk törülni, nem megy.
Oké, nem gond. Akkor ez marad. Szóval, hogyha ezeket megcsináltok, akkor biztos, hogy helyesen fog működni a Windows-otok. Még amit hozzátennék, lomtár, jobb gomb, lomtár ürítése. Most már mindent, amit kitöröltünk, ürítsen ki nekünk a francba. Ennyi, kész is volt. És megyünk tovább. A következő sztorink az Nvidia Control Panel lesz. Itt rá is megyünk, Nvidia Control Panel, beírtuk a keresőbe. Elő is jött a control panelünk, képbeállítások megadása előnézettel. Itt nem állítunk semmit. 3D beállítások kezelése. Itt, amit fogunk állítani, az minden. Ez minden, jó? Tehát nem fogom most elmagyarázni, hogy micsoda. Maximális teljesítményre van berakva. Maximális FPS-re. És egyszerűen minden, ami FPS játékokő, meg kodhókő. De ez most globál beállítás. Tehát, hogyha nektek például van több játékotok, és azokat is megbasszál ez a beállítás, hogy lebutítsa, akkor menjetek a programbeállításokra, hozzáadás, választjátok ki a Call of Duty-t, és aztán ott lent állítsátok be. Ugyanez, ez mind ugyanaz, mint az előzőben, csak itt kell beállítani őket, és akkor csak az a program fogja használni, de higgyétek nekem, hogy ez a minden javít. Teljesítményen is minden javít. Nekem más játékoknál is üt a sztori, mert még azon kívül a gamebe úgyis állító a grafikán, úgyhogy én ajánlom mindenkinek, hogy csináltok meg. Most lassan végigmegyek rajta, és ki tudjátok kopizni, igazából mindent meg tudtok állítani, és akkor rakjátok be ugyanezeket. Itt a OpenGL megjelenítőnél mindig legyen kiválasztva saját grafikus kártyátok, jó? Az nagyon fontos. Minőség, nagy teljesítmény legyen, az is nagyon fontos. És igazából a többi az legyen így beállítva. És aztán, hogyha valamit állítottak, itt akkor a jobb sarokba alul ki fog jönni, hogy elfogadás vagy alkalmazás, az mindenképp menjetek rá, miután beállítottátok, mert csak akkor fogadja el a beállításokat. Megyünk tovább, itt mindig legyen kiválasztva maga a dedikált grafikus kártya, tehát a ti grafikus kártyátokon ne a CPU legyen, ne a automatikus kiválasztás, hanem ez legyen kiválasztva. Még amit akartam, az asztali színbeállítások beállítása. A fényerő az 50%-on, kontraszt 65, próbáltak ki, nagyon adja. Gamma az 1, Digital Vibrance, ez pedig nekem 75-ön van, de valakik azt mondják, hogy kodnál már 95-öt is használok, mert annyira jók lesznek tőle színek, mert hogyha letesszük így 50-re, akkor lássátok, hogy olyan semmit mondó, kicsit olyan elmosott az egész, de így 75-ön sokkal vibránsabbak a színek, sokkal jobban látni és élvezni magát a Windows-ot, úgyhogy én hagyom ezt 75-ön, próbáljátok ki ti is. És igazából ennyi akart minden lenni, srácok, remélem, hogy tudtam segíteni, és tudtatok maxolni FPS-eteken, vagy a teljesítményeteken. Komment szekcióba írjátok be, légy szíves, hogy hasznos-e volt a videó, és hogyha az volt, akkor szóljatok a haverjaitoknak is, hogy itt van ez a faszak is beállítások videó, erről le tudod másolni, amit kő, és nem lesz semmi problémád, úgyhogy kösz még egyszer mindenkinek mindent, kívánok nektek ezekkel a beállításokkal nagyon sok killt, nagyon sok játékélményt, és tali a csatatéren. Let's go!